Szép jó napot kívánok, hello mindenki! Egy kisebb szünet után, pár napos szünet után visszajöttünk, mert visszatértem végre, mert már ideje volt. Ugye tologattam mindig ezt a Ellen Story questet. Most itt az ideje meg kéne csinálni, mert már csak 5 nap van hátra. Aztán megint tologattam, aztán végén még lemaradok róla, úgyhogy meg kéne csinálni. Úgyhogy ennek a ideje az a mai napon van. Hello Ádika, hello! Mi a helyzet, mi újság van? Hogy kezdődött a hét? Milyen a nap, hogy vagytok? Közben már itt szerintem a képet. Szóval, előtte viszont nagyon gyorsan resint kéne költeni, meg plusz 200-on. A helyzet, hogy korábban akartam kezdeni, csak kis délutáni szúnyókkal az... Tehát az becsúszott. Úgyhogy kicsit késtem. Megesik az ilyen. Na, haladunk már ezzel is. Oké. Na, először gyorsan azért bemegyünk farmolni egy kis artifaktot a TGM-be, mert van egy csomó resinem, amit el lehet költeni. TGM-be, úgyhogy hát ha kapunk valami jó artifaktot. Ja, ez nem az a menü. Pont. Ugye a gacsa függőség. Na, van itt 5 condensed, 2 fragile, egy ilyen tipotos, mert van ugye 20 sima most az úgy van. Lesz egy pár kör. Hát ha kapok valami jó artifaktot, örülnék neki, mert fasza lenne tényleg valami IMS fejes, az nem ártana. Igen, amúgy most így fölérettem az éjszakai, délutáni alvás után. Kicsit jobban. Amúgy nekem se volt semmi különös eddig. Megy az egyetem, meddeget már ugye kezd beindulni. El kell kezdeni tanulgatni, meg ilyenek, úgyhogy amúgy ez van. Amúgy minden pacek. Ja. Semmi különös nem történt igazából. De nem mondanám rossznak, de amúgy nem történt semmi szar, sőt. Igazából ilyen inkább jó, de igazából ilyen semmilyen dolgok történtek, mint sem rossz. Na, gyors, beugrunk, csak begöljük párszor ezt a sárkányt. Mert kell az artifakt Laumának, mert már itt ugye buildelgettem a saját szettjéből, már összeraktam valamit. Szeretnek fel. Talán még nem veszünk föl. Oké, megoldás, ja. A dolgoknak, na nézzük. Jó, ez nefernek nem lesz ebből artifakt, ahogy nézem. Vagy nefernek Laumának nem lesz ebből artifakt, na. Majd kellene elkezdtem. Így föl kell azért rendesen ébrednem. Mondjuk ez, hogy minek rokkolta le. Jó, mindegy. Ez annyira nem jó, nem? Mert nem annyira jó a Lunárnak a dendrúgy, mint a damage bónusz, nem? Akkor már elrokkolom ezt, hát a kill damage megy, és hát ha kell az atokos góblet. Azt hiszem, hogy ilyen IMS meg atokos góbleteket kell besztekkelni. Ha jól tudom. Na, az igen. Rettelhetem mindig az.
Nagy csilles heteket én is szeretem amúgy jókat vált. Már reméljük marad is ez a chill most a héten. Valószínűleg. Na, kis videó. Hát amúgy... Na, picit elgondolkodtam, de akkor ha már valamit kiszednék még ebben a fél percben ebben a banának, azt mondom, nahida lenne inkább azért. Mert azért ugye agravédve még azért. Ezek nem tudom meg, ugye nem látom, még itt nem a Dendro karakter 3-at, hiába van meg a Uma. De... Prince és Nefer és... Az a baj, hogy valószínűleg nem vagyok benne biztos, hogy minden Prince-re is mindent elnyomok, amit lehet. És lehet, hogy csak egy 5 star-ig megyek. Hát ott is muszáj kicsit élnem, mert túl sok az elektróm és kevés a dendróm, és így emiatt Neferre jobban szükségem van a fiókomnak. De meglátjuk, egy 5 star-ig mindenképpen elmegyünk. Amúgy. Én... azon a felbasztát, mondom, nyitottam. Én... ugye akkor pont féleltem. Hát... ott abban a percben Emilre nyitottam és Steiner jött, mert egy 5 star-ig mentem. Pedig ha már ott elkezdek kifélni, de amúgy nem baj, mert így is mások mentem. Ó, ez nem olyan rossz. Másokra gyűjtettem, úgyhogy nem bánom, hogy nem. Ez is. Oké. Lehet még. Így az elején. Vagy nem, viszont előtte bántam, de az még mai napig egy kicsit. Jó, nem bánom amúgy, mert amúgy szép a fordítani bildem, de ez a Siege melletten az a R2-es Siege melletten az cuki. Nekem az a ilyen... hát ilyen, de az a kedvenc fegyverem a gyűjteményemben, na, maradjunk ennyiben. Ó. Oké, persze az atakos fejes a dupla krites. Nyilván. Meglepő. De amúgy nem akar elementnál már szerűző darabokat kapni, vagy adni abból a másik szegyből. Laumának. Az a baj, eddig egy sincs. Teljesen ilyen, mert az off-piece, és vagy azt hiszem most, és dentről nincs bonus, és Gubert van rajta. Legalább jobb, mint a Pyro, ami volt korábban. Milyen így? Tehát nem túl jó darabok. Ja. De ugye, ha meg support csányunt építek, akkor annak nincs értelme, hogy dupla kérdezzek. Amúgy. Sajnos. Akkor már mondjuk energy is jobban járok. Ami... hát ja, annyira nem szükséges oda. Csak energy kell, van kurva magas energy, aztán... ez így nem olyan rossz amúgy healing bónusszal talán valakinek. Csak hangos ez a zene nekem. De ez is HP-s, mi a... még van kiköröm. Na, ez az, gyorsítattam valamikor, azért előzőben. Minden jó vagyok. Ez az. Oké. Ez már valami azért legalább. Jó, oké, legalább crit damage-es azért van mély, tehát már stimmel van, a energy, lelatok végül is, nem olyan haszontalan annyira.
Oké. Elfogadjuk egyelőre. Nincs más. Jaj. Utolsó. Jó. Oké. Még egyelőre ezt is megtartjuk. Ennyi volt a nagy farmolás. Hát ez zseniális. Zseniális kör volt. Hát az a baj, hogy eddig sem nagyon amúgy. Na mondjuk, ez nem olyan rossz amúgy. Jó, lehetne rajta elementál mastery, de jó van. Ez egész okés szerintem. Energy is oké, de... Van egy elementál master is. Nem tudom mennyire van elég energy-m amúgy. De most... Nem a kritre fogja adni. De már csak azért is felhúzom. Egy kritre-től. Hálás vagyok ezért a artifaktért. Mindenképpen. Úgy gondolom. Legessük az ilyen. Jó, tényleg. El tudom húzni említ. Jó van. Már ideje van. Mondjuk lehet, hogy innen fanát is fel. Mondjuk nem tudom valószínűleg. Hát lehet, hogy már nem most fogom. Megvárjuk azt a banner váltást. Hát meglátjuk, hogy Tilos meg lesz-e. Hát amúgy meg valamit rerollolni. Nem tudom mit kéne amúgy, hogy kéne valamit. Valami biztos lehetne. Na miért most egyelőre nem akarom már nagyon hozzányúlni. Mert oké, túl magas a crit rate-en lehetne azt valahogy crit damage-i alakítani, de egyszerűen olyan darabok vannak, hogy tényleg mindig mindenen crit rate, úgyhogy annyira nem szeretnék, vagy ilyen olyan magas crit rate, itt is lehetne mondjuk crit damage-be menni ilyen dolgoknak. Akár megpróbálhatnám rerollolni ezt nyilván. De akkor már lehet, hogy valami olyat akarok, amivel többet nyerhetek, mert Náliának így is sokat javítnál a buildjén azt, hogy most oké. Mondjuk összehozom azt, hogy 70% crit rate és mondjuk 240% crit damage. Így is pusztít, úgyhogy már inkább valami más karakternek kéne. Az, hogy kire, az jó kérdés. Ez a goblet ez nagyon fáj, de hát megesik az ilyen. Nem tudom, megtartjuk szerintem egyelőre, nem kell elhasználni feltétlenül. Instant a dolgokat, úgyhogy ja. Ez így egyelőre megmarad. Van olyan gyors bemelegítésnek valami Battle Pass
küldetést megcsinálhatunk-e. Nem weekliztünk még, de azt, amit megcsináltuk, hát nem tudom, betesszük a kovácshoz, meg főzünk, és sütünk, főzünk, ilyenek. Lehet, hogy gyorsabb találok, csak úgy gyors valami weeklyt. Nem értne, de bemelegítésnek. Még így. Story előtt. Oh. Upsi. Na, gyors nézzünk meg valamit. Charge-ot elverjük gyors 3-szor abban. Az úgy. Ja. Igen. Kolumbináj. Az a baj, hogy valószínűleg jó karakter lesz, így kitűgyileg. Annyira engem egyedül nem érdekel Kolumbina, nem azt mondom, hogy szép, meg... De annyira nekem ő nem. Gyors menjünk végig rajta. Nekem ne fel jobban, meg Prince, meg Alice. Meg az a baj, hogy Kolumbina előtt lesz Escoffier. Valószínűleg már. Hát erre számítani. Nyelget passzolni ezt a viszont. Állj már rá, man. Össze volt minden. Még kétszer gyors. Csak quest miatt milyen. Valószínűleg nem fogok a héten weeklizni. Vagy hát maximum 1-2 kört. Meglátjuk majd. Ha nem felejtem el, nem tudom. Hát lehet, hogy egy kört azért bemegyünk mondjuk a sárkány ellen. Mauma miatt. Azért. This opportunity is quite hard to come by. Well then, amuse me. Surrender is a valid option. I promise I'll be gentle. Got your name on it. Az, hogy... Hát megesik az ilyen nap. Na, még egy utolsó kör. Lehet, még kétszer nyomtam rá. Pszi. This opportunity is quite hard to come by. Az a baj. Most így gondolkodom, hogy most hogyan viselek, hogy minden. Gondolkodom most, oké. Bejön... Lehet elmegyek egy 5-szeréjük, lehet, hogy tovább megyek. Meglátjuk, nem tudom még. Ez kérdéses. De nem felt mindenképpen, ameddig külön megpróbálom, ha meg lesz szül, akkor elmegyek a weaponjére. Ezután, ami érdekel, hogy a következő fejlődés, a utána jövő fejlődésben idejét mondják, hogy érkezik a Durin, akinek elvileg nem lesz rossz képítje, ilyen 5-star Shangri, ilyen ábúrírás Shangri, Pyro lesz csökkentés, Hidro meg Anemo, azt hiszem ezeket láttam. Nem tudom, oké, hogy ez mennyire igaz, kiderül majd. De ha ez igaz, akkor elgondolkodom rajta azért erősen. Azért erősen elgondolkodok rajta, mert ha ez igaz, akkor tudom helyettesíteni, mint Benettet, tudom használni mondjuk így csak két lehet vinni.
egy Bennett Shanglink helyett, nem tudom. Így nem szerintem egy... Belegondolok, szerintem a legjobb csapat például Alice-nek Duin, Citlali meg... Hát talán Mikor lesz? Esetleg Bennett oda valahogy beépül? Nem tudom. Nyilván, de... Mindegy. Szóval, hogy lehet majd így gondolkodni ilyen dolgokban. Már. Szerintem. Meglátjuk. De az a baj, hogy utána elvileg abban a patchben reális szerintem is, meg így a ligek is azt mondják, nyilván az most mindegy, ezek csak tippek igazából, hogy ez profi tényleg kéne, majd kiderül. És az a baj, hogy ami nagyon megvariálhatja a viselési dolgokat, az Návi, amikor elkerült a bannerekre, mert az érdekes lehet, hogy Mikor lesz majd egyelőre skip, és majd igen a Tiszteld, ha tényleg egy elég csapattársa lesz. Vagy így szükséges, vagy így nem szükségesen, nem elég fontos, vagy így elég hasznos csapattársa lesz, akkor lehet, hogy Tiszteld majd Ridánnál. De így kiderül majd. Na, kezdjük el a sztorit amúgy. Én azt mondom. Belefutottam, az a baj, off-stream. Az egyik, így a második rész kezdetén, hogy az kimarad. Nem lesz egy streamben sem, nyilván gondolom nem probléma. Sajnos ez megtörtént. Itt pont a TP-ztem, mentem valami materiálja, aztán elindult. Akaratlanul megtörtént a dolog. Hát mindent kiütöm a zenét majd. Már. Na, mennyire hosszú amúgy? Ezek a sztorik akkor jók, amikor így izgalmasak, de nem túl hosszúak amúgy. Nem tudom melyik volt olyan jó hosszúságú. Most így hirtelen, de az újabbak már azért nem voltak rosszak így hosszúság szempontjából szerintem. Én úgy gondolom. Most már egyre jobban, szerintem inkább arra mentek hogy kicsit rövidebb legyen, de így izgalmasabb általában, remélem azért. És sem tolják túl a szöveget és a pofázást fölöslegesen. Nem tudok beszélni, szakaszoki. Let me do the talking. Ott tartottunk, hogy nyomozunk, ugye, mert hogy ellopták a robotot, ugye? Vagy valami ilyesmi, és hogy azt a fekete piacon lehet értékesíteni, próbálják. Még ilyenek. I won't lie to you. We're very much a need-to-know establishment, meaning we don't make a habit of asking for details about the transactions that take place here. It's one of the advantages of this place. Our clients are free to buy or sell whatsoever they might wish. All they need to do is post a notice on the bulletin board. That's it? No wonder this place is illegal. Hello, Nomo, hello. Mi a helyzet? Wait, you guys! The first notice here is offering a huge sum of mora in exchange for Aino's newest robot! Clank was stolen! And you just sit back and let people peddle stolen goods for cash. That makes you just as bad as the thief. I'm afraid it's not that simple. As I said, we never question the terms of our transaction. It's a matter of professionalism. Remaining neutral in client disputes is a must. Clank is more than a robot. He's my friend. I'm not gonna let him be sold off like some second-rate piece of scrap. Én, hát még ezen a területen pont ahol vagyok itt, van egy-két chest, amúgy 100% minden papíron, de van még egy-két chest nekem itt. Amúgy szerintem a többi helyen nincs, ha jól emlékszem. De amúgy már úgy nagyjából, tényleg itt sincs sok. Hey, you can't tear that down!
I'm obligated to keep it up until closing at least. Please, show some understanding. What happened to remaining neutral in client disputes? Listen, customers have to pay to put up a notice, all right? We have to turn a profit somehow. If you pay more than the original customer, I'll let you cover that notice up with one of your own. Enough! This place clearly has its rules. There's no point in making a scene. Besides, we found a clue, didn't we? Willing to part with large sum in return for According to intel from an informant, there is only one of its kind in existence. Ó, itt van valaki. It is currently in the hands of the Frost Moon Scions. Na, köszönöm szépen. Amúgy ezt tett. Present the Na, robot ki to van itt me, mögöttünk? and a generous... The Frost Moon Scions? Does that mean... The Krumgake craft shop is situated between the Frost Moon Enclave and Nasha Town. Their people always pass by the workshop whenever they need to head into town. Over time, you get used to it. And Nefa and I never even thought to be on guard. Melyiket? Melyik helyen? So, does that mean the Frost Moon Scions stole your bot? But why? Nekem elvileg igen, teleportokat azért megkaptam, azt hiszem, az achievement, hogy azok mind föl vannak oldódva. Meg a workquesteket elvileg mind megcsináltam. They obviously want Maximum ilyen Krumclank's desserts kisebbek for maradtak themselves. hátra. De amikért járnak ilyen stigilek a meeting pointoknál, ott mind megvan. Fatúj területnél. Mindjárt megnézzük a térképet. Aztán... Yeah, and Nefa is always controlling my sugar intake or whatever. Megnézem. So that's why I created Krumclank. All you gotta do is input the recipe and provide the ingredients, and All this? Trying to downplay it, are we, Miss Ino? Not convincing enough to fool the various factions of not... Who are you? Asako? Oh, my boss knows him. He's quite a respected guy in that circle. The Voynich Guild isn't the only place to make deals, you know. Business often requires one to... And when it comes to lucrative opportunities, I'm not one to discriminate. In fact, I'm the one who got someone to post the notice you just saw. So you're the one who's trying to buy Krumclank. You're as rotten as the rest of them. Now, I have a fascination with this robot of yours, Miss Ino. I tried to purchase it from the Frost Moon Scions, so here I am. Hát de nincs olyan Right at the source. sőt, I want you to fashion another of its kind. Mora is no object. I'll even... I don't do business with rotten thieves. Egy biztos van, ami de az ott csak bemegy, besétálsz a ajtón. Your notice Aha. didn't talk about Lehet, how you hogy want this megvan. done. Mire In gondolsz? other words, stealing is fair game. You're telling me someone of your esteem is willing to De elvileg risk csak be your kell sétálni reputation for a délről cake szerintem, baking vagy robot? lentről. Van egy ajtó, azt nem bemész, aztán about elindul a this? quest, Share szerintem. the intel from your informant, and the Ha az, Krumcake amire craft shop gondolok, will owe you a az, amire favor. gondolok. According to my intel, this bot is capable of much more than baking cakes. It incorporates the technology of the boom and blast Kuvaki energy cannon. What? Look at that cannon. It's capable of condensing Kuvaki into highly destructive energy. But not to mention, it takes a considerable amount of time between firings to prepare the ammunition. All in igen. all, it's not something that can Nagyon... be commercialized. mi a fal? Hogy áll az így? Oké. But A szerencsére a if lényegre you make figyelek it amúgy. smaller and easier to mass produce, you have the perfect product, even if it doesn't quite replicate the power of that cannon. Azt valahogy ki lehet játszani, azt hiszem, valami, vagy valami ilyen robot, ilyen porszívó, vagy mi a tököm. Van a megoldás, de valamit ott kell szerintem csinálni. Is that not precisely why the Frost Moon Scions targeted your bot in the first place?
In their doctrine, Kuvaki is a sacred power. They'd consider it blasphemy to treat it as anything but. The giant cannon in Nasha Town uses Kuvaki to fend off the wild hunt and protect the people. But turning that technology into a product and allowing anyone with Mora to purchase it Oda via the nem black emlékszem, market nem is tudom mikor wield the csináltam power of ezt. Kuvaki for themselves. Ugye, Now that is blasphemy pontosan of the hogyan highest volt. order, I would imagine. A lot valahol of volt trouble could come csatornám, knocking szerintem at your csak. doorstep, Miss Aino. But sell that technology to me, and it all goes away. Easy as that. Please don't tell me you've made some kind of war machine again. Crunklank isn't a war machine. I already told you. He's my friend, and I'm gonna get him back no matter what it takes. So you can take your offer and get lost. It appears negotiations have broken down. Well, what? We know Crunklank is with the Frost Moon Scions, so all we have to do is go there and Az then... onnan bentünk, bejutsz, ott elindul egy quest. Hold Utána. up. I should warn Valami you. rövidebb, If egy that olyan merchant rövid was telling the quest, truth, szerintem az. things are about. Erről beszélsz, ugye? Ja, itt az a kettő. Hát nézzük meg. Lesz van itt szar. Az a még már kinyitottam, ugye? Ugye... Mindjárt ránézek, hogy itt... De itt elvileg csak ugye itt bemész, nyilván itt lesz az a már az erőtér, amivel beszél. Halt meg. Hát. Itt. De csak be kell menni amúgy szerintem. Hát én nem tudom, hogy hogyan volt pontosan már a nyitása ennek. De ezt valahogy ki lehet itt innen nyitni, nem tudom, van valami megoldása. Nem kell nagyon messzire menni, ezt itt helyben meg lehet csinálni. Azt tudom. Itt lent. Ja, itt. Itt valahogy lehet fel kell menni, állni erre a dobozra, aztán így kell fentről, én így lehet így húztam be. Ha valahol ott volt, nem hátul, és itt volt egy milyen mágnes, nem? Vagy valami ilyesmi rémlik most hirtelen. És mintha innen fentről rá tudok állni, és akkor be tudom húzni. De nem tudom. Azt hiszem. Mintha ez lett volna, hogy így felugrottam, és akkor akkor kikerüli ezeket a mágneseket, és akkor tudom utána itt irányítani a erőtérnél. És akkor itt be lehet jönni. Van egy kis mora. Még ellopom. És akkor itt tovább mész, akkor itt már csak tovább mész igazából. Itt fog beindulni a quest. Egy ilyen rövid quest. Ugye nem itt meg kell ölni, aztán ennyi. Utána. Utána meg itt ugye tovább tudsz menni, és akkor azt a teleportot is lehet fel lehet oldani majd. Lauma! Hey, Lama! Ah, traveler, Paimon. Come Hát ja, night or kicsit day, trükkös volt, ott may valami the trükkös a moonlight megoldás, de tényleg connect ott helyben meg lehet csinálni, nem kell hozzá. I sense Legalábbis you nekem are sikerült, én ugye még Please, szerintem unburden ott mintha yourself. doboznál kell ugrálgatni, valami ilyesmi rémlik. De aztán lehet, hogy valamivel keverem, több ilyen is volt, azt hiszem. Hú. 2 óra? Oké. Okay. Itt fogunk. Jó, az elejét megcsináltam, mert ez egy kicsit rövidebb volt. Jó van. Köszönöm szépen, hogy megnézted. You saw right through us again, huh? Bathed in moonlight, the concern in your features Ez, is as stark as hát the ez a dark event, spots az on a a full lányos moon, event, ugye, ever betraying the emotion that lies ami nem beneath tudom, the múlt héten jött surface. ki, azt hiszem, valamikor. Vagy még előtte picit, nem tudom. Csak én nem csináltam meg a questet. Ugye 4 fajta minigame volt ugye ebben az eventben. Az gyakorlatban megcsináltam korábban, csak ez mindig tologatódott, tehát a story quest.
Hát ez még előtte volt, hogy mikor pénteken jött ki. Nem múlt, hanem előtte pénteken. Azt hiszem, hogy csütörtök. Mindegy igazából. I tell Ino to keep quiet for 1 second. And of course, she throws a tantrum. Én ezeket Lady szeretem Enchanter, ezeket. allow me to explain. Többnyire figyelni rá. Ezekre nem szoktam, a WordPress-ekre, azokra nem tudok. Theft. How despicable. A disgrace on the Frost Moon Scions. It's all just speculation at this point. Just a moment. Hát nekem is ugye ezzel van bajom, hogy azért nem olyan jó az angol tudásom. Ezzel így próbálom azért a tanulni. mechanical construct was brought back to the Frost Moon Scions. Come. I will speak to the offenders at once. I am certain the truth of the matter will reveal itself. Ja, hát igen, akkor... Hát én úgy kezdtem, akkor nekem sem az, amikor még így elkezdtem 1.3-ban, akkor tényleg néhány szót tudtam, néhány mondatot szerintem. Kb. Csak ugye azóta ugye volt nekem pár angol órám középsuliba. Már ezért nem csináltam még végül nyelvvizsgát, de meg kéne. Még a jövőben. Így egyetem alatt. Ja, megeszik az ilyen. We would never do such a thing. This is baseless slander. We did recover a dangerous mechanical device, but we didn't steal it. We confiscated it from a group of bandits. If there's been a misunderstanding, our guests deserve an explanation. I remember. It was a few days ago out in the wild. Huh? What's going on over there? Hát később már igen, nehezebb megtanulni ezt korán, vagy megtanulni egy nyelvet. Vagy akkor, ha tényleg az ember így élvezi, vannak ugye, akik külön ugye ezt csinálnak, hogy nyelveket tanulnak, adnak így a szórakozás mondjuk például. Akkor lehet így könnyebb megtanulni, így középiskola alatt, meg ilyenek. It's still not done? Come on. Nyilván We need treasure to hole finish these tests before the locals are onto us. Can't we just go somewhere else? This job's putting me Ja, on hát edge. igen. No, idiot! Didn't you hear what the boss said? Szüleim This is thing ugye uses Kuvaki. Why else would we be out orosz here? szól Shut tudnak, up and get orosz moving. szóltak, nem angolt. Not so loud. I just need to think. This should be it. Igen, így. Nagyjából akkor. Hát nem most voltam annyira azért. What was that? What did you do? Are you trying to give us away? No, look, at least we know this thing's powerful, right? We should have enough to report back on. All right, then let's pack up and get out of here. Stop right there! Drop that dangerous device at once! Shoot! That was quick. Can you activate this thing again? I don't even remember what I did. Are we supposed to run with... Let's just make a run for it. The most important thing is that we don't get caught. Szép. So, that's what happened. We didn't catch the bandits, but we were able to intercept the device. I know. I'll ask you one more time. Are you sure you didn't make some kind of war machine? Ja igen, nekem az volt ilyen. Ugye én némettel kezdtem, de az valahogy sose ragadt meg nekem a német így. És ezt bánom, hogy némettel kezdtem és nem angollal. Középsuliba. Ez azért, mondjuk igen, német volt az, amit így már így otthon ugye, még így apám, aki azt tudott inkább jobban, mint talán angolt.
Aztán nővéremék is németet tanultak, és így én emiatt én is azt kezdtem el. Bánom amúgy, mert utálom azt a nyelvet konkrétan. Úgyhogy, ja. Maybe this is another misunderstanding. We don't know Nem for tudnék sure that szerintem the egy device szót sem also mondani, vagy hát confiscated his crumbling. németül nem sokat. Szerintem kijelenthetem, hogy azt legalább annyit tudok németül, mint japánul, pedig japánul csak animéket néztem, úgyhogy... Did it have this symbol on Én it? nagyon picit elkezdtem dualingózni japánul, de csak ennyi. Úgyhogy nem... Yes. nem sokat. That's the one I designed for my bots. I made it so that even if the bot gets dismantled or modified, the symbol can't be removed. Ja, eddig nem Ubát, azt nem, Genshint azt Vercsi, aki például ugye így fordítja folyamatosan. Hát a Ubát azt jeleslenes. Kevesebben is streamelik alapból. Főleg ugye a sztorit, vagy gondolom, nem tudom, nem ismerem, hogy ismerek olyanok, akik Genshin streamelnek. Benni Matyi szokott szerintem, de nem tudom, hogy sztorit mennyire. Ennyire nem szoktam benézni ezekre a streamek elején. Ja igen, Ronin, tényleg Ronin. Hogyne. Misunderstanding resolved then. The device will be returned to Ja, its igen. rightful owner. Hát viszont sajnos, ja, szerintem, ja, azt arról én se tudok. Bár, Forgive me, mondom, nem my nagyon lady, kerestem but I én believe that is far too risky. streamereket se. Nem tudom, hogy mennyi van egyáltalán itthon. Genshinből sincs sok. Azért annyira. Although this device is similar in principle to the cannon in Nasha Town, the two cannot be seen in the same light. By harnessing Kuvaki, the cannon has protected this land from the wild hunt time and time again. I've always regarded it as a blessing from the moon goddess. Jó játék amúgy, ja, But this valóban. construct Mondjuk nekem is a more like a harcmechanika nem tetszik commercial annyira. product. Megmondom azt, hogy Those with egy gacsa, és nefarious a gacsa intentions, it akkor could easily be Genshin elég. exploited for personal gain. Esetleg ha valamit majd még ki akarok mondani, az NTM, az egész jól néz ki, és kicsit az ilyen GTA-s-szerű, amit mindig is szerettem a GTA-t, hogy kíváncsi vagyok arra is, arra mondjuk. Egy Starért próbáltam, de őszintén leszek, ott annyira nem ragadtam oda az a játékhoz, az érzétét, meg nagyon gyorsan droppoltam. Az igen, nyilván amúgy. As far as I'm De aware, hogy this abból young sincs lady annyi, often has és dealings with the Uvából major még factions kevesebb. of Nodcry. I suspect she created the device to sell it for profit. If it ends up on the black market, in the hands of those who would misuse our goddess's gifts. Crumbclank is my friend. Amúgy szép, He's ja, not for Uva, sale. valóban. As much as I would like to believe you, that is a risk we cannot take. It is blasphemous to allow the Bár power reptéren of our szerintem amúgy sacred a moonlight to be Genshinre se exploited. lehet annyira panasz, kicsit más, hát a dolog, de azért Genshin is, azért szerintem. De nyilván a Uva is, amúgy meg kell adni a Uvának is ezt. I warned them that things were about to get tricky. Oh, what have I got myself into? The best course of Hát más, action ja. is to destroy this ja. dangerous device and prevent anything like it from ever being created again. What did you just say? Are you threatening to destroy Inkább Crumbclank? ügyességi talán a dolog, nem? Nem tudom pontosan mennyit, inkább a rotációkkal kell tisztában lenni Genshinben. Mint sem izé, nem tudom pontosan annyira a Uvának a izét. Néztem, hogy annyira nem tetszik, így amikor játszották, meg ilyenek. You must understand. The consequences could be dire. No, you just want Crumbclank for yourselves, just like everyone else. Get out of my way! I know. I know, calm down! Stop this at once! We cannot let you leave with that dangerous device. I told you, Crumbclank is my friend. Go claw! Ja.
ezt a részét tudom. Nem is kellett megölni őket. Please, calm yourself. I know, I think. But you heard him! He wants to destroy Clan. We won't let that happen. But causing trouble isn't going to help the situation. Not good. A group of flying machines just ambushed the storage facility and took back the device. What? That can't just be a coincidence. They must have taken advantage of our conflict. Whoa! That's Hoppa. a lot of recon bots. Mit csináltál, Henry? Milyen izé robotod basszus? I knew I can create a temporary moon lane here. Could you get the Kuhenki to help, Traveler? Alright, let's Hát knock it nem down. láttam amúgy sajnos, vagy nem sajnos, nem tudom. Ugye, arról van szó. Nem nagyon szoktam vele foglalkozni őszintén. Én. De ja. Sikerült a másikat. Annyi interakciót lehet ezzel a tével csinálni, hogy nem sikerült. Off we go! Arra omni amennyi. Amelyikre kellett volna. Feltűnjön követ. Na, ez a lényeg. Ha élvezed, akkor nyomni kell. Na, addig jó. Én inkább szeretek mondjuk másfajta játékokkal játszani, ha mások, mondjuk nem Genshihez még nincs kedvem, vagy nincs benne mit csinálni, akkor mondjuk elmegyek Sea of Thieves-ezni, kicsit kalózkodni, vagy Minecraftozom egyet, így épígetek survival, nem tudom. Valorant esetleg, ha mondjuk lövöldözni, és akkor szeretem inkább az, hogy mindenfajta típusú játékból én egyet, én inkább ilyet szoktam, így szoktam csinálni. De persze megértem azt is, akinek mondjuk van 5 gacsa játéka. Ja, nekem az úgy annyira nem. Nem, amúgy nem tudom, nem kell szerintem fölösleges amúgy. Másak, és ez a lényeg. Két különböző játék, nem hinném, hogy annyira feltétlenül össze lehet hasonlítani nyilván, és fontos, hogy legyen mondjuk nézőpontod így, de hogy így vérkomolyan venni, ezek csak játékok, szórakoztassanak, ha élvezed, akkor játszol vele, ha nem, akkor nem játszol vele, ha élvezed, akkor foglalkozol vele, ha nem, akkor nem. Ennyi, én úgy gondolom. Hoppá, megmentjük a hanyagoljuk, nem? Oh, right. The recon bot. Phew! That was way too close. Reckless much, Traveler? At least it all turned out okay. Nice fighting back there, by the way. Thought I'd have to swoop in and save the day, but guess I was wrong. That really was way too close. If something happens to that kid, I don't know how I'd explain it to a Neffa. Ja, igen. Azt én is ezt értem. Meg amit nem értek még, hogyha van egy játék, amiben mondjuk, amikor Uvában így van megcsinálva a dolog, akkor azt nem értem, hogy a Genshiben miért kell úgy megcsinálva lennie. És két különböző játék, hogy legyen már különböző, nem? Mert hogy oké, van egy két dolog, amit át lehet lesni, de nem kell szerintem feltétlenül. Vannak olyan dolgok, amik nem feltétlenül rosszak azért, mert te úgy gondolod, csak nem vagy vele ezzel a mechanikával mondjuk kompatibilis, és akkor nem vagy a játékkal kompatibilis, akkor nem kell játszani vele feltétlenül. Én ezt úgy gondolom, hogy ha nem élvezed, akkor nem játszani kell vele tovább, és szídni, hogy mennyire szar a játék, van ez, meg az, meg amaz, ez bármelyik játékra igaz, hanem egyszerűen csak ott hagyni és tovább menni, mert mind a játékok, a zenék, a filmek, ezek mind szórakoztatásra épülnek, vagy készülnek. Ha nem élvezed, akkor bye, aztán lesz időd másra. Én úgy gondolom. No, it's not okay. How is it okay? Crunclank's been stolen again. Hú, azt nem hiszem. Én valorantozni szoktam. Előtte
Fortnite-oztam. Az előzősből. De csak ezekből is csak szerintem, hát jó, hogy kipróbálgattam egy-kettőt, de annyira nem adom elővelődő stílus se. Tényleg Overwatch-oztam. Annyira nem vagyok én oda érte. On behalf of my people. If we hadn't tried to stop you, perhaps you could have reached your companion in time. Forza Horizon 4-eztem. 5-öt egy picit, amíg meg volt a Game Pass. Ugye ez a, nem tudom, 3 hónapos Game Pass, még amikor volt. Vagy nem, de akkor már csak 1 hónapos volt ilyen trial. Nem tudom, mindegy, akkor egy kicsit ötöztem. Meg igazából, amit jó, nem pont mondható autósnak, de végül is így részben, hogy az a GTA. Úgyhogy ja. Azzal nem játszottam mondjuk. My lady. If she truly viewed Nekem that most nem robot akartam as a mondani, hogy Genshin a product, favorite. she could simply create another. De előtt meg a instead, Minecraft volt így she egy kedvenc demonstrated a nekem. degree of De courage sokat that Minecraft-oztam. should put us all to shame. Hát nem is tudom megmondani, hogy hány. Szerintem van vagy 50 000 órám minimum a Minecraftba. Not even the light of the full moon could De reveal the mondjuk slightest izét is nem blemish in her feltem, a goodness. Subnauticát, ez egy jó But your survivor game hearts szerintem. are sinking into shadows that the moonlight cannot reach. Várom a 2-t. A Bilózról még nem játszottam ki. Végig. Bár az annyira nem is tetszett, így annyira, mint mondjuk az egy, simán a Subnautica. Így végigjátszásokból végignéztem párat, úgyhogy abból így az így elég is, úgy gondolom. 2-re leszek kíváncsi. Sea of Thieves-t is szeretem, azt néha fel tudom mondjuk úrni. Mikor ilyen több ezer órával rám jön, több ezer órás játékosok rám jönnek, és én csak nézek, hogy hát ezek hogy csinálta. Akkor örülök. Nyilván. Emiatt nem tudom kedvencemnek mondani, mert felbasz mindig. You have my sincerest apologies. Az mikor volt? Az első bannerem? Vagy amikor hosszú banner volt? Az akkor hosszú bannerja volt? Akkor én pont nem játszottam amúgy az a vicces, hogy egy napot se, szerintem. Szerintem amikor az aljaka volt bannerem, hosszú banner, akkor szerintem egy napot nem játszottam a játékkal. Nem tudom, valahogy kimaradt. Akkor kiesett egy Genshin a napjaimból. Ez van. Do not despair, young one. The pure of heart will always have the moonlight to guide them. I'm confident that you will retrieve your companion. Kettőbe kezdtem, vagy annak a végén igazából. Konyban meg volt szerintem egy 7 konkrétan. Maximum. Összejött Shao. Okay. Nagyon cuki volt. Okay. Imádom. That brings us Nagyon to jó our a next voice question. acting mostanában a játékban. Nyilván akkor, ha nem sztrájkolnak a voice actorok. It's obvious. That stunt just now, it had that merchant from the black market written all over it. He knew we were walking into a conflict with the Frostmoon Scions, and he used that as his opening. I'd even go so far as to say he's the one that stole your bot in the first place. Explains how he knew it was here and could set this all up. If you want my opinion, Asuko's your biggest suspect. But I guess we can't rule out the other merchants Én is bírom either. fáltam, hogy nagyon. Yeah. So that means you know where we should search next. Szerintem egy jó karakter lett. Én örülök, aki végül is tényleg ki tudtam szedni. Mert amúgy nem csak a kitűről beszélek, hanem tényleg úgy szaririgyelgen nem megszerettem amúgy. De már mondjuk én az utolsó Arkon Quest-ben jött, nálam utolsó Arkon Quest-ben is amúgy megkedveltem. Ja, igen. Jól megcsinálták szerintem a karaktert. You just can't stand seeing Aino so upset, right, Yehoda? Aw, that's so nice. From here on out, we're counting on you. Great. How am I supposed to back out now? Akinek nagyon jó sztori van, az a Yehoda szerintem, nagyon jó reakciókat kapott amúgy.
Szerintem egy vicces figura. Amennyire nem érdekelt a karakter, most annyira bírom, szerintem nagyon egy pozitív csalódás, szerintem a sztoriban. Azt, hogy nem lesz túl hasznos, szerintem. És az anemo karakterek annyira szerintem nem forszolak, legalábbis annyira nem. Jó, vannak jók, de mindig van jobb náluk. Így a csapatomban szerintem, általában. De nem tudom, kíváncsi leszek, hogy milyen lesz. Én nem várok sokat tőle, kitűgyileg. Én örülök, nekem ki is 63 50-50-vel. Nem olyan Prince is szerencsés, Elektróval általában szerencsém van. Hát jó lenne, ha Prince-el is az lenne. Meglátjuk. Ez egy jó kérdés, hát... Nem tudom. Hát nehéz mondjuk nyilván kire használni a garantálta, de mindig egy nehéz sztori. Hát most kik jönnek most live, ugye Prince és Jelám, utána elvileg Nefer, Forina, Arlecchino és Zsongli. Aztán szerintem ilyen, ami várható, az a Durin, Escoffier. Nem tudom, ki várható még ott? Esetleg Mondstadt Banner, nevület, meg valami Arkon, mondjuk Empty. Szerintem ugye ez a elkövetkező patchben nagyjából ezek várhatóak szerintem. Ja. Igen. Hát én nekem ezt kell nagyon kéne, mondjuk amikor jobban nem állok rosszul karakter számban, én nagyon jobban állok rosszul amúgy, és ezért is, meg amúgy is nagyon szeretném Nefert, nagyon hát tényleg a sztoriban ő volt, talán a kedvencem jelenleg eddig a sztoriban. Amúgy. De hát Dendróból én nem állok. 7 Dendróm van. Abból is mondjuk egy az... Szóval ilyenek, akiket azért nem fog valószínűleg használni szerintem. Jobban nem állok rosszul amúgy, bár azért az Escoffier az azért hasznos lenne, mert azért érzem a hiányát, több így CGM-ben, meg amúgy tetszik a karakter is maga. Pyroból pacekul állok amúgy, de egy Alice azért elfér, meg akár egy Durin is, meglátjuk. Hidro. Na, amíg Hidroból állok még kicsit rosszabbul amúgy. Most ugye jött Aino, Dáliát még fel tudom húzni, és akkor végül is annyira nem rossz. Elektrobát, igen, nyilván Elektrobában jelenleg minden karakternek, úgyhogy nem kell. Nagyon. Geo. Hát a Geóban nincs még olyan sok. De hát végül is ki van még? Ittó, biztos nem szedem ki, Albedo, biztos nem szedem ki. Van még valaki? Amúgy. Szerintem 6.3 lesz Columbina. Szerintem ő 63 lesz. Mert például ugye már ma vagyok, hogy 6.3-ba jött. Mondjuk. De mondjuk jó, hogy ez nem egy oka arra, hogy akkor csak szerintem akkor fogunk kapni egy hát de szerintem akkor kapunk valami nagyobb sztorit, nem? Mert 5.3-ra kaptunk, hát nem tudom, kiderül majd, én szerint 6.3-ra tippelem inkább. Ja, hát összkörvet, azt végül kiszedtem én, Eszkót, azt nem tudtam, hát Náviára viseltem. A Nemóból, hát ja. Hát Kazó, aki nincs meg, de amúgy nincs is nagyon rá szükségem, most ráhiszik, nem létezik. Ja, hát ki van még Geóból? Albedo is itton kívül. Van még valaki?
Wow. Ezt nem éreztem, hogy jó. Ha játszható lesz, Andrew. Én arra tippelem. Igen? Nem tudom. Talán. Mi a neved? M-Norb, nem? Ez vagy te, nem? Mávia. Az igen. Ezt mondjuk odaadhatnád. Mondjuk, ja, nem rossz, na. Mondjuk azt, hogy ez nem rossz. Mondjuk, nem tudom, igazából milyen van most nekem? Ja, az energy, az nem rossz rajta. Bár végül is energy mi is van elég. C1 miatt. Végül is annyira nem szükséges. Na, folytassuk a sztorit, mert várni kell napokat. Itt náviát? Vagy? Alright, it's been 2 days. A náviát én is szeretem használni, ha jól van szó. Nyelvú mélynek. Ja, igen, ez nem egy kellemes dolog. Figyelj csak a útra, inkább, ha úgy van. Közben jön valami fontosabb. Na, I know. Menjünk ide. Innefa. No. Hello. I appreciate you looking after Aino these past few days. Oh, it was nothing. A promise is a promise, right? Anyway, is Yehoda here? She probably has a bunch of new clues for us. Let me explain. After I got back from the Frost Moon Scions, I started doing some digging into that merchant, Asako. The fact that he outright tried to buy Aino's bot definitely makes him suspicious, but even after asking around my boss's circle, I couldn't find any evidence that connects him to this mess. Out of all the merchants we met, he has the cleanest record. I checked all the other merchants too, but the trail came up cold each time. Most of them didn't even know about our trip to the Frost Moon Scions. Whoever's behind this thing is extremely clever. Covered their tracks perfectly. Tracking down a person like that is gonna take a lot more than 2 days. So, you're saying... Summarizing intel. Condensing main points. Conclusion. Over the past 2 days, Yehoda has found no useful information. Did you have to make it sound so pathetic? Oh, how am I gonna explain this to the kid? So, I mean, short of rounding up those merchants, interrogating them, and searching their private warehouses for ourselves? Nope. Sounds like a good idea to me. That wasn't a suggestion! These aren't the type of people you mess with on a whim. Oh, I'd turn all of Nodcry upside down searching before I went after a man like Asako. Turning all of Nodcry upside down. That is indeed Aino's backup plan.
Imádom. Okay, well, I wasn't serious about that suggestion either. If that is what Aino decides to do in the end, then I will support her. I've been thinking things over a lot since I got back. And the truth is, I can see why Crumclank's technology is being targeted by those chumps. But that means any of my bots could be next, including Inefa. If we don't get Crumclank back, if we don't show them we're not an easy target, then there's nothing stopping them from coming after the rest of my robo friends. So, even if I really do have to turn all of Notcry upside down, I will save Crumclank, no matter what it takes. Oh, I know. Kis cuki. You said Ossico was the biggest suspect, right? Let's start with him then. Beep, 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 beep. Ez igen. Legkomolyabb voice line. Someone sent a letter. It appears to be for you, traveler. Really? Let's take a look. Ki lehet ez? Csak nem. Huh. Hi, Mom would recognize that tone anywhere. It's her. Igen, ez Dory lesz. Az, amit imádom, Dory, ugye a jelenleg a sztoriban nagyon munkás figura volt itt. Itt megcsináltam a kis anekdótát is, amiben mondjuk az volt. Többen is benne volt, azt hiszem, Dory. Nefer, meg Skirk, mindegyikben nagyon vicces. Olyan munkás figura, amúgy. I've heard of her. Imádom. She's got quite a... All right, I'm down with that. You're in charge of the workshop, Inefa. This time... Very well. Please continue to look out for Aino. Oh, you're coming too, Yehoda? Huh. You care too much about Aino to let this go, huh? More like you're not the only one who's got a stupid robot asking you for favors. Hát igen. Na, nézzük. Menjünk Dórihoz. Hát hogy ne? Na, úgyis rég beszélgettünk vele. Jó napot! Na, hol a Dóri? Huh. Looks like that old man isn't here this time. Ah, look what the cat dragged in. Traveler, Paimon, I see you got my letter. Dory! So it was you. My assistant told me about your little visit 2 days ago. Rumor has it, some terrible thief broke into the Crumcake craft shop and ran off with one of Miss Aino's most treasured companions. Yes, that's exactly right. You must know how much I value you as a customer, traveler. So, I thought, if you set out to help Miss Aino, I should do my part too. Ez igen. I did some digging, Mennyi and I pénz do lesz? believe I've come up with the perfect plan. Kapunk azt hiszem, kedvezni 20%-ot, vagy mennyi? There are too many merchants targeting that bot to No, root out the hiszem. thief by going after them Mit írt one az by elejében, nem olvastam one. teljesen. So, how about approaching this from a different angle? Maybe the question we should be asking isn't who stole the bot, but where the thief took it in the first place. Huh. She has a point. And lucky for you, I happen to know just the expert to help us out. She's been working smuggling cases for years. If you need to track down stolen merchandise, she's your gal. Of course, a professional of her caliber demands quite a high retainer. But not to worry, I can offer you a 20% discount. How about this? You give me the funds in advance, discount applied of course, and I'll contact the expert. See if we can't bring that price down a little. I'm all about client convenience, as I'm sure you all know.
And if she sympathizes with our cause and ups the discount, we'll call the difference a little something for my trouble. 20% off would be 800,000 mora. Do we have a deal? Nyilván. Ezt a screenelem, imádom. Jaj. 800,000? Oh, can't you go any lower? If only I could. But there has to be room for me to take a cut now, doesn't there? 800,000 mora is worth it if it means we get Crumbclank back. It's fine, I'll cover it. Splendid! I'll contact the expert right away. Dóri az meg. If you're okay with it, I know. And this Great news! The expert is already in the area. I hope you have a productive conversation. Wait, a Melusine? That's the deal from Marcy Village. Traveler? Paimon? Fancy seeing you here. Nem számítottam mondani, hogy egy mellőzén lesz amúgy. So, the expert is a Melusine? I've heard about these creatures before. They have special senses, right? They can pick up on things humans would never even... Really? With her help, we'll get leads on Crumbclank for sure. Oh, I guess... There's something you should know about Dory. Retainer? What retainer? The Traveler is a hero to the Melusines. It's an honor to help him out. I would never ask for even a single mora in return. Oh, wow! I didn't realize this expert idolized you so much, Traveler. Well, since she won't accept payment, I suppose there's no choice but for the entire 800,000 to go to me. Imádom! Jaj. As always, I appreciate your patronage. Although, I guess this turn of events is all thanks to your past heroics. In that case, I'll give you a generous 50% off the next time we do business. And the swindler claims another victim. Anyway, what are you doing in Notcry, Cedille? Well, one of the Melusine agents from the Marechaussee Phantom followed the trail of a smuggling case straight to Notcry. But she still hasn't made it back to Fontaine. We all started to get worried, and I happen to have some time off, so I'm here to check up on her. But enough about that for now. This merchant told me you needed help tracking down your missing companion. Could you describe them to me? The more details, the better. Then, would it be possible to take me to the last place you saw them? Sure thing! Na. Na, itt segít nekünk egy ilyen meluzim. Na. Dori meg szerzette 800,000 morát. Istenem. Alright, this is the last place we saw Crumbclank. I remember that the recon bot Nagyon jó az disappeared Notcry így right felszínnek, over there. nagyon sok karakteri különböző régiókból szerintem, még NPC-k is. Szerintem ez egy jó itt Notcry-ban. I've learned a little about those flying machines since I've been here. Their battery life isn't very long. Flying all the way out here is probably their limit. So, someone must have been in the vicinity to pick it up. We should ask around. Maybe some... Oh, there's a group of people over there. Let's ask them. Gyanúsak. Hello. We wanted to ask something. Looking for trouble, kid? No? Then scram. Ugh, not a good start. Legally speaking, even suspects have the right to remain silent. We can't force them to answer our questions. That's what you're worried about? Well, it's your lucky day. There's no law in Notcry. Clink Clank Legion, attack! Clink Clank Legion! Let's go!
Megrígyen. Vagy ott megy. Fine, fine. If you want to talk, then let's talk. Ask me anything you want to know. Istenem, imádom. Megrígyen. Have you seen a group of people carrying a heavy object pass through here? I see that pretty much on the daily. And multiple times at that. Hát velük indult az Zari most esetleg. If we think about when they started Ha the fenn volt lookout a versus when they mágnesem. managed to get away, it would have been 2 days ago, between 4 and 10 p.m. Sajnálom menet We're ezzel a looking for anyone in the botokkal. vicinity who left with a heavy Ez az object volt. in tow. When you put it that way, I did see a group like that. Real shifty looking. Came in the afternoon, left at night. Ez a I'm pretty mozdulat, sure ez they were ennyi heading nem in that mindig direction. a szöveghez. That direction. If they knew that their cargo was being targeted by Mind other a merchants, they were voicehoz. probably trying to get out of Magához. here without being seen. I think I know where they were heading. Ha. Van pár fatúj sunyiba. So, this is the place? But assuming their stamina is within the range of a normal adult, if we factor in the weight of their cargo, they would have had to stop here Ahogy and mutogat. rest, which means there should be quite a few traces around here. Traces? What? Oh, there's a whole bunch. Here and over there. Oh, it might be hard for you humans to pick up on. If I point them out, Ez egy napi. Use of force authorized. Feeling lucky? Bring it! Coming at you! Pretty sharp. This is the recon bot from that day! yep, pretty much what I expected. When they made their initial escape, Na, but hát it's akkor ott mi exhausting to elvitte. travel with that kind of Elvitte cargo. a So, once they made it Crumbclanket. far enough, they dropped the recon bot and ran off with Crumbclank. I bet these footprints are from when they fled this location. Is that enough to tell where they went? Enough to give us some clues at least. I see a special kind of sand. If I'm right, they probably tracked the sand in from somewhere else. A special kind of sand. Oh, wait! Near the Kuvaki Experimental Design Bureau on Paha Isle? There's a Then that's where we should head next. Wow! Mellowzines are awesome! I want one! Ja, I want one. Mellowzines are people, not pets, I know. Well, that's the last clue we needed, I right? want one. Let's get... Olyan cuki, I know. Rev the engines! Na, itt We vagyunk were a right! helyszínen. There's a camp here! But With this many people standing guard, breaking in seems out of the question. I'm sorry, everyone, but I think this is as far as I can go. There's not much I can help you with in there. don't be sorry, Sadil. You've been such a big help. And anyway, you probably shouldn't be here for this part because I'm about to do something bad. And you're too good for that. Okay. Something I bad. know. Like I said before, I'm the boss of the Crumkake Craft Shop. Whoa! Is that Zip Zap Spybot number 1? Jó! It's Zip Zap Warbot Hold on. number 1 now. Whoa, whoa, whoa. Warbot? I knew the kid Yeah, was it's making spam. dangerous Yeah. stuff.
Lehet is. With Zip Zap Warbot on our side, there's no stopping us. Come on, charge! Megkértem az egyiket. Ez jó volt, tudom. Ez jó volt a minigame-ben is. What is this thing? Help! Does somebody help me? What are you running for? Just take it down! There's nothing scary about... Én nem tudom megölni a tetszett, basszus. Na, végigmentünk a treasure horde-eken. Ó! Kilőtték! No! I. Whatever it is, This hunk of metal has Crumclank's core. The thief already took him apart. Oh. Quite the Pali. improvement, don't you think? My creation is 10 times more powerful than your little toy. Can't say I'm surprised. That's what a true Wait, you're that guy from the black market, the one at the front desk. If your goal is Ki to gondolta accomplish volna, hogy something ő that a will shock the world, you're better kiváló off dolgok working mögöttem, behind the hogy tényleg. scenes. I must admit, though, I'm rather surprised you made it this far. I expected you to spend... you deliberately tried to steer us in the wrong direction. What? You never questioned the fact that the first notice you found just so happened to have the clues you were searching for? The front desk is where people go to exchange information. But I get to decide what to put front and center. The person who controls the information controls the people who... So you're the one who stole Crumclank. Both times. So what if I am? There's only one rule in Nodcry. Winner takes all. With this prototype, the more I earn will put me on... Just using a piece of tech you stole? Stole? No, rescued. I'm taking advantage of its wasted potential. Ez is nézett végül is, amit Ever since Pali learning mond. about Kuvaki, I knew Mindjárt there was hanyagoljuk huge ezért. potential for machine integration. But I came all this way, but the stubborn natives refused to even entertain my ideas. But then this stupid girl who spends all her time making useless toys opens a workshop. And all the factions, she's the one who gets to make a groundbreaking machine that has the potential to... That role should have been mine! Right. 'Cause it's definitely not embarrassing to have beef with a kid. Hát igen, ugye nagyon vicces, amikor egy gyerekre irigykedik konkrétan. That's enough! Give Crumclank back to us, right? We'll see Ja, about azt that. hittem rölni fog. Szerintem rölni fog, nem tudtam meg. Nem kell ütelni. Hear the echoes of the valley! Light of the blazing sun! Why is this machine so powerful? I can't even hit the thing! No, you guys, don't attack him! We just have to wait it out! I'm not letting Crumclank become a war machine! Tudtam, mivel őt Rise with the sun! mivel nem tudtam. Én nem tudom. I'm going in! Go claw! Eeny, meeny, miny, mo. Lash attack! Burn it down! Pyroclastic surge! De mivel kéne ölni? Amúgy. Incinerate! Még a helyére feljövök, szia? Nem tudok feljönni. Chew on this! Hey there! What's happening? I need an engineer over here. The
core stopped working. It's supposed to concentrate Kuvaki, but it looks like it needs a specific... What kind of medium? Judging by the smell, I'd say some kind of dessert? What? Don't sound so surprised. Crumbclank is a dessert baking robot. But I always thought it would be too sad if he had to watch other people eat all the time without joining in. So when I designed Crumbclank, I gave him the ability to eat desserts too, not just bake them. I think I understand now. The consumption of a cake-like dessert is required to keep the core's Kuvaki concentration function operating. If cake baking is the goal, that kind of system is sustainable. But to use it as a weapon, not even Nodcry's entire flour and sugar production would be enough to generate the required amount of power. And you're just noticing this now? Well then get rid of that stupid function! Make it run on something else! Boss, it's embedded into the system. I'm not skilled enough to change something like that. I didn't even notice it at first. See? Crumbclank isn't a war machine. Now give him back! This technology could have been revolutionary! It was supposed to be my big break! Nagy csavar amúgy a dolog, már ezt mondottam már. Useless kitchen button! No, the prototype stays with me. I just need to hold out until I can secure an investment. Try me, you Innefa! Innefa! Whoa! What are you all doing here? Jöttek megmenteni. Protecting the Crumbcake craft shop is a job for all who call it home. Activating annihilation mode. Yay! Nem tudok látni. Ah, kár. Jövőnek meg kell Innefával és Ainóval. Kár. Nem kapom meg a lehetőséget. Let him run for now. Nodcry doesn't have laws, but it does have rules. Once word starts to spread about what happened here... Is everyone all right? Apparently Nodcry doesn't have a police force, so I contacted your friends for help. Wow! Way to think ahead, Sadil. Wait! What about Crumbclank? Miss Aino, during the altercation, my brethren and I retrieved the core from that construct. It should go to its rightful owner. This technology needs safekeeping, and I think... No. I know that it's safest in your hands. And I know you're not the bad guys I thought you were, so... Enough with all the mushy stuff, alright? Let's go home, Innefa. Mushy stuff. Oh, and when we get back, I want dessert. I think my monthly quota deserves to be reset, don't you? I want dessert. Ja, ez nem cuki volt. Imádom, jó van. Jó van ez a sztori amúgy. Na, még van egy utolsó része amúgy a dolgoknak. Ennyi is nem van. Ez végül is 40. Fasza. Mi van itt? Ja, ez a... Ja, várni kell egy napot. Ja. Of course meg kell ezt csinálni előtte. Jó van, gyors csináljuk meg ezt, nem ilyen ledarálható dolog szerintem. Remélem. Ez nem story, nem voice-es. Nem érdekel. Itt van a Pali.
Ennyi szöveg van még. Jó. Megtörtént a kis kitérő. After all that hard work, I at least deserve a slice of cake for my efforts. Don't you think? Wait, there's cake? Yes. You two are here just in time. Let's I go, wanted to kis thank you for your help. tortátás. So now that Clink is back safe and sound, she thought it would be nice for everyone to try out his baking. Így nézett ki, és csinálta belőle egy harcigépet. Wow! So this is what Clank was supposed to look like. Yes. Luckily, the core was still intact, so all I know how to do is make a new body. Woohoo! Is it ready? Az igen. Hey, he ate it! It's not unusual for a chef to take a few bites before serving a dish. No need to worry. Once he's had his fill, he can get started on the desserts for everyone else. All right. Wait, speaking of desserts, where's Aino? És nem tudom beengedni. She thought of a new idea for a robot and shut herself in the workshop to get started. Why does Aino like building robots so much? Retrieving historical records from databank. At first, I believe Aino was just shocked to find something that fascinated her more than desserts. And fortunately, her friends respected her passion, even if, then, one day, an acclaimed teacher discovered her and recognized her passion for what it truly was. Just like her friends, she finally discovered what she wanted to do. And not only that, she excelled at it. And when genius and passion collide, there's not much that can get in the way. So, Aino left her childhood friends, established the Clink Crumcocky craft shop, and started making all kinds of robot companions. Perhaps it all comes down to the natural instinct of a genius. The drive to see their imagination come to life. Oh, so that's what draws her to robotics. Based on my own experience with Aino, I think there's more to it than that. Long before she took me in, she was already pushing her skills to the limit in an effort to give What I mean is, it's not something that started with me. I think, after walking the path of a genius for so long, she looked around and realized there was no one at her side. So me, Clink, and all the other robots Aino has added to the workshop, we're not just proof of her genius, we're her family. We give her the as I see it, that's the true relationship between Aino and her. Oh, wow! Yes, and for that reason, it did not matter to Aino how powerful Clink could become, nor how feared or coveted his technology, and she decided that he would join his family, and that meant she would spare no effort to save him. Yeah, that makes sense. But it makes Paimon wonder why someone like Aino would choose to stay and not cry. I'm afraid my logic unit cannot make sense of that question. Well, the way Paimon sees it, Nokrai is a dog-eat-dog place full of scheming and scamming. The people that thrive here seem to be built. Anyone else would use the kind of tech Aino has, but Aino, she takes something that could be a weapon and turns it into a robot that makes cakes. It just... No, my view is the exact opposite. I've encountered the full spectrum of people that live here in Nokrai. But in my experience, very few of them can be said to represent this place. You say Aino doesn't fit in here, but I believe the opposite. If I were to attempt to define what a person from Nokrai should be, no one is a better match than Aino. Ooh, the dessert should be done! Yes, one moment. Allow me to serve them. I want the one with the most frosting! All right, everyone. Dig in. Fájma. Na, végeztünk. Nem próbáld becsülni, amúgy ezt. Nem tudom, nem. Talán. Jó. Na. Jó gépre ezt volt.
Tetszett amúgy, aranyos volt. Meg így volt amúgy. Na. Nice. Ez is sikerült befejezni. Végül. De azért. Csak nem maradt el. Kellett egy kis idő. Mire rávettem magamat, hogy megcsináljam. Tényleg izét akartam amúgy még esetleg gyűjtögetni. Nem ez? Ez a crafting volt, ilyen köveket kéne. Kezdve már a koftanium, ez annyira nem lényeges dolog, mert ezeket így keresgélem. Csak lehet, hogy már igazából ennyi a dolog. Csak ezt akartam. Lassan talán jön valami új event. Nem tudom mikor lesz legközelebb stream. Ha más nem igazából jövő szerdán. Első event. Meg ilyenek. De hát végülis annyi ilyen flinsz, végülis akkor kedden is viselünk egy kicsit, meg ilyenek. Nézzük flinsz. Biztos meg utána így, nem Abyss, a harmadik. Imaginary Theater Reset, ugye elsőjén. Na, azt is majd meg kell csinálni. De a héten nem tudom, hogy lesz-e még. Lehet, hogy valami lesz, meglátjuk. Majd kiderül. Valaki Genshin-ezik el, voltunk menni raidelni. Twitch stream-el, akkor menjünk oda Genshin. Úgyhogy akkor majd valamikor találkozunk, a más nem csak jövő héten. Eddig is további szép napot és hetet kívánok mindenkinek. Úgyhogy hello, hello.